tudja azt, hogy a Medgyessy, illetve a Medgyessy Péternek nem volt mit megszállni, de azok, akik ezt, akik ebben részt vettek, az, hogy azok honnan tudja azt, hogy azok nem bánták meg. Én nem tudom. Aki politikus, az a nyilvánosság előtt szerepel, és azt a bánatot is érdemes a nyilvánosság előtt. És akkor az arcára írja, hogy én olyan bánatos vagyok, mert tegyen ki a nyakára egy táblát. Hát ne haragudj. Ne. Isten meg. És kötelet a nyakában. Ez nem úgy megy, hogy a nyilvánosság előtt. Jó, sem hallottam. Itt összebeszéltünk, mert közben a kolléga tett egy olyan megjegyzést, amit nem kell megismételnie, és akkor elegánsak vagyunk vele szemben, de önt sem hallottuk viszont akkor. Képes egy színpadon korrupcióról beszélni egy olyan figura, aki nem olyan régen még a maffia védelmében és érdekében túlárazott szerződéseket írt alá, és nem dobálják le a színpadról azonnal, ez egyértelműen, hogy megváltozott a választó. Ez biztos, ez tény. Hogy ez a változás, ez ébredése? Nem, szerintem ez egy beájulás, valami olyan katotón állapotban, aminek semmi jó nem lesz a vége. Tehát én messze nem vagyok fenékre esve a boldogságtól, emiatt a változás miatt, sőt, én kifejezetten undorodom ettől. És azzal az összes magatartás mintázattal, amit ez hoz magával. Június 9-én lezárult egy korszak, a jövő pedig elkezdődött. Jelentette ki Magyar Péter a Tisza párt eredményváró rendezvényén. Miután kiderült, az alig pár hónapos formáció 7 képviselőt küldhet az Európai Parlamentbe, és 10-et a fővárosi közgyűlésbe. A Tisza párt alelnöke kijelentette, a választás eredményéből kiderült, a Fidesznek egyetlen kihívója van. Vendégünk Magyar Péter. A Tisza párt alelnöke. Jó estét kívánok! Jó estét, szerkesztőm! Hoztam önnek valamit. Tekintse ajándéknak, készültem több alkalommal és kritikával, illetett minket, hadd adjam át. Köszönöm szépen. Arról beszélt, hogy nem hívjuk, vagy nem adunk szót önnek, úgyhogy ott van, kigyűjtöttük, hogy a kampány alatt hányszor szerepelt nálunk, és hányszor szerepelt a híradónkban, hányszor hívtuk vitázni, hova nem jött el. És hát ezek nagyon szép számok, én azt gondolom, 7-szer van itt élőadásban, 51 nap volt a kampány kezdete óta, 51 híradó. Mi a kérdés, szerkesztő? Nincs kérdés. Azt szeretném megmutatni, azt hittem, hogy hát ha nem értesült róla, hogy ennyiszer hívtuk, vagy ennyiszer szerepelt. Szerkesztő úr, én ezt most nem fogom kinyitni, el fogom olvasni, amikor vége lesz. Köszönöm szépen. Akkor elmondom a valóságot. Március 28 és május 3 között egyetlen egyszer sem hívtak ide. Ez nem igaz. Ott van benne. Utána többször is hívtak. Ott van benne. Ez jó. Nem igaz. Ez konkrétan tényszerűen nem igaz. Van esetleg kérdés a tegnapi választással kapcsolatban, vagy befejezhetjük? Hogyne, én egy dolgot, azt is lehet, ha akarja. Vagy beszéljünk újra Németh Sándorról, az önök tulajdonosáról, aki befolyásolja a műsort. Erről Németh Sándorral beszéljen. Németh Sándor nem befolyásolja a műsort. Itt vannak olyan kollégák, akik életükben nem találkoztak még Németh Sándorral. Szerkesztő úr, van-e kérdés, amiért behívtak, vagy nincs? Vagy én egy dolgot kérnék, hogy ha lehet, akkor ezt az áldatlan kutya komédiát hagyjuk abba. Hogy üzenget nekünk, ezt meg tudjuk beszélni? Van-e kérdés? Van, ez például egy kérdés. Viszontlátás. Legjobbakat. Németh Sándort üdvözlöm, minden jobb. Átadjuk neki, köszönöm, hogy itt volt nálunk. Ez volt ma a Tisza párt alelnökével a beszélgetés. Látták az imént.